Ezt igazából nem lehet úgy megfogalmazni. Az az érzés, amikor a ringben vagy, az egy olyan érzés, amit érezni lehet. Elmondani, hogy mi az nem igazán lehet megmagyarázni. Igazából nekem 10 éves koromban ez lett az álmom, hogy én boxoló lehessek. Innentől kezdve én csak ezt követem. Sokszor használtam ezt a szót, talán már más interjúban is, hogy egyszerűen annyira motivált volt, hogy túl motivált volt szinte. Tehát ő 10 évesen tudta, hogy mit szeretne ilyen kesztyű közelben, és az olyan jól ment és olyan jól sikerült, hogy az amatőr kölvívás így ki is maradt, mert a kickbox és a thai-box sportágak felé nyitott, és akkor ezt váltotta föl nála a profi kölvívás. Ismerős mesélt róla, igazából, hogy meghallottuk a Soult a Rénytől, akkor ugye egyből felfigyeltük rá, ez nagyon jó dolog. Tele van vitaminnal, ugye, meg hát ugye felkészülés volt pont, amikor ugye mi ezt meghallottuk, akkor készültem föl ugye a WBC világbajnoki címre. Hát akkor ugye el is mentünk, megnéztük, hogy mi ez, aztán abban a pillanatban el is kezdtük, hogy aztán még aznap, és már aznap azt éreztem tényleg az edzésen, hogy utána tök jó minden, azt egyre többet ugye napi 2 alkalommal iszom, magamtól felkelek, amikor előtte meg én nagyon nehezen keltem föl reggel. Élveztem a reggeli edzéseket, pedig az a legrosszabb dolog tud lenni, és igazából egy idő után az íz is tök jó. Az embernek hiányzik lényegében, hanem vissza. Nyilván minden sportolónak, aki teheti ezt tényleg, hogy így mert nagyon jó dolog.